Üdvözlöm Önöket, Vajda Márk vagyok, és a következőkben az Xperiket CAD szótár nevű termékét fogom Önöknek bemutatni. A CAD szótár egy beépülő modulja a SolidWorks-nek, épp ezért a programon belül egy fület kap, amelyet megnyitva elénk tárulnak a program funkciói. A program alapvető célja az, hogy SolidWorks alkatrész és összeállítás fájloknak valamely propertyjét lefordítsa magyar nyelvről angol, német és orosz nyelvre. Előnyeit akkor tudjuk a legjobban kiaknázni, hogyha magyar nyelvű dokumentációinkat szeretnénk idegen nyelvre is lefordítani. A program valamely propertynek a lefordítását teszi lehetővé. A telepítési könyvtárban található két fájl, amelyek módosításával megadhatjuk neki, hogy mely propertyt fordítsa le a program magyar nyelvről angol, német és orosz nyelvre. A fordításhoz saját szótárat tudunk létrehozni, amelyet amellett, hogy saját szókincsünkkel bővíthetünk, amellett használhatjuk a Google fordító segítségét is. Ha egyetlen alkatrész vagy összeállításnak szeretnénk lefordítani a megnevezését, akkor mindössze rá kell kattintanunk a fordítás indítása gombra. Itt láthatjuk a keresendő szót, a keresésre nyomva már is láthatjuk, hogy beírta magát a magyar helyre a hanggenerátor, és ezt lefordította mindhárom nyelvre. Ha OK-ra nyomunk, akkor már is betöltöttük ezt a propertik közé. A haladó fordítással, ahelyett, hogy egyesével fordítjuk le a különböző megnevezéseket, egyszerre egyetlen művelettel végezhetjük el az összes részösszeállítás és alkatrész megnevezésének lefordítását. Ha a sorok között lépkedünk, láthatjuk, hogy a bal alsó sarokban megjelenik annak az adott alkatrésznek vagy összeállításnak a képe, amelyik sorban éppen vagyunk. Hogyha a megnevezések magyar megfelelőivel elégedettek vagyunk, akkor rá is nyomhatunk a fordítás gombra, ekkor elsődlegesen a szótárból kivételezi ezeket a szavakat, ha nem találja a szótárban, akkor pedig használva a Google fordítót elvégzi a fordításokat. Miután ezt megtettük, ellenőrizzük az adott megnevezéseket, és ha mindent rendben találunk, akkor hozzáadhatjuk ezeket a szótárhoz, ezt követően pedig menthetjük az eredményt. Miután elmentettük, a kilépésre kattintva ellenőrizhetjük, ahogyan beírta magát a descriptionbe angol, német és orosz megfelelőjével együtt ez a property. Ha leokézzuk, akkor a CAD szótárnak menthetjük az adott összeállításban az összes lefordított magyar, német és angol propertyjét. Miután mindent beállítottunk, készítsünk belőle egy magyar nyelvű rajzot. Ehhez egy előre létrehozott sablonfájlt fogok meghívni. Láthatóan a fejlécet már ki is töltötte a program, benne pedig itt szerepel az összeállítás magyar nyelvű megnevezése. Helyezzünk le egy darabjegyzéket, ehhez egy definiált magyar darabjegyzéket fogok használni. A darabjegyzékben láthatóan az egyes cellákban magyarul vannak a mennyiségek, és a megnevezés alatt meghívtam a description magyar propertyt, és ebből szedi adatait
az egyes alkatrészek megnevezésének kiíratásához. Ezután már csak rajzjelekkel kell ellátnom a rajzot, és már is készen vagyok. De hogyha ezt is beállítom előre, akkor azzal is kevesebb munkám lesz. Nézzük meg, hogy hogy tudunk ebből az összeállításból készíteni egy angol nyelvű rajzot. Ehhez használjuk az angol sablonfájlt. Ebbe a sablonfájlba már beállítottam előre, hogy melyik darabjegyzéket használja. Láthatóan a fejlécet kitöltötte angol feliratokkal, itt látható az angol megnevezése ennek az összeállításnak, és itt pedig az angol megnevezéseket láthatjuk az egyes összeállításokra. Az Xperi-CAD CAD szótár funkcióit ezennel sikerült bemutatnom. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket!